kedves orángután, kiszáll nyomban horány után. Apám így szól a kis bálna, hadd mehessek el a bálba. Nem mehetsz el, fiam Péter, nem vagy még egy kilométer. Csókolózik a tapírral, rosszalja a jeges medve, nem vagytok még megeskedve. Szorgoskodnám, szól a hangya, ha a tücsök békén hagynak, te rád Endit folyton s újra táncolunk a raket.